Amit itt látok előttem, az egy AirPods Pro 1, AirPods Pro 2, AirPods Pro 3. Ebben a videóban egy hónapja használom az AirPods Pro 3-at, és hogyha gondolkoztok azon, hogy beszereztek egy AirPods Pro 3-at, egy AirPods Pro 2 helyett például, akkor megosztom a véleményemet. Hé te! Ne veszítsd el a kulcsodat! Apollo AirKey, bizony, 5 kulcsot bele tudsz rakni, és az Apple Find My-jal mindig megtalálod. Hogyha szeretnél ilyet, ez tökéletes ajándék karácsonyra, és ide tudsz gravíroztatni is, mert ez egy nagyon finom alumínium felület. Úgyhogy Apollo AirKey, több színben elérhető. Mire vársz? Fiúk és lányok, hölgyek és urak, manyuskák és manyusnék, szevasztok, ez itt az Apple Pie, én pedig Joe vagyok, és a mai videóban 1, 2, 3, Pro, AirPods. Mi a különbség ezek között a termékek között, és mi a véleményem az AirPods Pro 3-ról egy hónap után? Erről beszélünk a mai videóban. Rövid összegzés. Tök jó. Ennyi a rövid összegzés. Köszönöm szépen, szevasztok! Ez itt az Apple Pie, én Joe voltam. Következő videóig vigyázzatok magatokra. Na jó, oké. A viccet félretéve, tehát itt van az AirPods Pro 3, és ahogy látjátok, gyakorlatilag egy AirPods Pro 2-höz képest nagyon minimális különbségek vannak. Van itt egy ilyen kis töltőgomb, vagy hát töltő-csatlakozó gomb, ami ezen nincsen rajta. Itt elől lámpa sincsen, ezen van lámpa, meg egy gravírozott felület az én nevemmel. Igen. És eltűnt innen a lámpa, vagy hát nem eltűnt, de bekerült ide a műanyag alá. Alul ugyanúgy USB-C töltő, hangszóróval és egy mikrofonnal, talán vagy nem is tudom pontosan mi ez, és hátul is ugyanúgy néz ki. Na most, mivel iPhone-okkal veszem fel, valószínűleg kinyitom, és az összes iPhone leáll a felvétellel. Nézzük meg. Természetesen leálltak a felvétellel. Na mindegy, megnézzük szépen. Igen, wow, ilyet még nem is láttam. Nézzétek csak. Itt jelzi számomra az AirPods Pro 3, hogy 95%-ra töltötte fel csak a füleseket, és nem tölti fel 100-ig. Hogyha én szeretném, akkor feltölti most. Nem szeretném, jó az úgy 95%-on. Nézzük is meg a beállításokban, hogy mi van itt. Tehát így néz ki, megállt a töltés 95%-nál, ez pontosan azért van, hogy az aksi az tovább bírja. Na most, így néz ki ez a füles, ahogy látjátok, és azt kell, hogy mondjam, meglepődtem, mert nagyon kényelmes. Szóval ez itt egy ilyen infravörös szenzor, ami a szívritmust nézi, és gyakorlatilag, hogyha bármilyen fajta edzést szeretnétek csinálni, akkor nem feltétlen kell. Oké, nem fogom nyitogatni, hanem inkább B-rollt használok, mert elképesztően néz, mert ez is egy iPhone, meg az is egy iPhone, és abban a pillanatban, hogy kinyitom az AirPods 3 Pro-t, az is csatlakozni akar, ez is csatlakozni akar, és teljes mértékben megáll a rögzítés. Tudom. Jó, miért nem veszel igazi kamerát? Azért, mert iPhone-nal szeretek rögzíteni, kész pont, ennyi. Kicsit szabadabb módon szeretnék beszélni arról, hogy mi a véleményem erről a termékről, így gyakorlatilag egy hónap után. Egy hónap, másfél hónap használat után, és az képest még egész jó állapotban az a kis műanyag nincsen szétkarcolva. Tehát amikor én alapból megkaptam, mert születésnapomra kaptam a Laurától az első AirPods Pro-mat, nagyon-nagyon örültem neki, és gyakorlatilag éjjel-nappal használtam a zajkiszűrés miatt. Zseniális volt. Addig, amíg meg nem kaptam, vagy hát meg nem vásároltam, nem kaptam ajándékba többet. Egyszer kaptam AirPods-ot ajándékba. Ezt már én vettem magamnak, azért raktam bele a saját nevet, hogy kitől kaptam. József Ritter, az ők én. Bizony. És a helyzet a következő, hogy a zajkiszűrés a Pro 2-ben zseniális volt. Nagyon nagy különbség van hangzásban is, illetve aksi időben is. Na most addigra már ezt használtam 2 éve. Tehát az aksi idő az lehet, hogy azért is volt annyival jobb számomra, mert hogy már ebben kezdett tönkre menni az aksi. Tehát ez maximum másfél órát bír már nekem csak. Aztán ez ilyen 5 órákat simán bírt. Onnan tudom, hogy amikor utazok mondjuk Magyarországról Spanyolországba, az általában 8-9 óra út.
mert egy átszállással megyek, és 2,5 óra, meg 1 óra, meg várakozás, és gyakorlatilag a reptéren berakom a fülest, és ott a reptéren, amikor kimegyek, kiveszem a fülest. Ez így szokott kinézni, az ilyen 8 óra az út, cakumpak. És nem bírta ki. Tehát mindig vittem magammal ezt a fülest is, és amikor éreztem, hogy ez kezdi megadni magát, akkor beraktam ezt, amíg ez feltöltött. Tehát gyakorlatilag most ott járunk, hogy ezt a kettőt otthon hagyhatom, és csak az AirPods Pro 3-at használom. Miért? Mert ennek 8 órás aksia van. Bizony. Maga a doboz nem tud annyit, mint ez a doboz. Tehát ez 24 vagy 30 órát tudott, ez csak 24-et tud. Valahogy így. Nem is lényeg. A fülesek maguk a 8 órát simán kibírják. Zseni. Zajkiszűrés szempontjából ugye itt volt egy nagy ugrás. Tehát az AirPods Pro 2 sokkal jobban szűri ki a zajt, mint a Pro 1. A Pro 2 és Pro 3-ban azt mondta számunkra az Apple, hogy wow! Hogy kétszer jobb a zajkiszűrés. Minek a zajkiszűrése kétszer jobb? Mert én nem tapasztalom azt, hogy kétszer jobb lenne a zajkiszűrés. Mert én azt vártam, hogy kétszer jobb legyen a zajkiszűrés. Azonban nem lett kétszer jobb a zajkiszűrés. Picikét jobb. Egy icit. Nagyon-nagyon picikét. Azon kívül meg igazából gyakorlatilag ugyanarról a termékről beszélünk. Kicsit kényelmesebb. Legalábbis számomra. De ez teljesen szubjektív, hogy neked melyik kényelmesebb. És sajnos az AirPods-ok nem úgy vannak, hogy ezt ki lehet próbálni a boltban, mert ez ilyen higiéniai termék, és más füle után nem biztos, hogy beleraknám a fülembe. Tehát megértem, hogy miért nem próbálják ki az emberek az AirPods-ot. Tehát ezt csak akkor veszed észre, amikor hallod. Sok olyan review-t láttam, hogy az AirPods Pro 2 után elszúrták az AirPods Pro 3-nak a hangját. Én nem vettem volna észre azt, vagy nem vettem észre azt, hogy sokkal rosszabb hangja lenne ennek a terméknek. Véleményem szerint egy az egybe ugyanolyan hangja van, mint az AirPods Pro 2-nek. Bár én abszolút nem vagyok audiofile. Elmondom én, mire használom. YouTube, filmezés, zene, háttérzaj. Ezek. És erre tökéletes. És azért tökéletes, mert amúgy az egyik legjobb zajkiszűrése van mind a kettőnek, mind a 3-nak, és teljesen elcsendesít mindent körülötted. Ennek köszönhetően tök jól hallod a zenét, és nem is olyan hangosan. A repülőnek a zaja, viszlát, babasírás, szevasz, idegesítő barátnő, szeretlek. Szóval, jó, de a 2-ről a 3-ra egyelőre ebben a videóban csak annyit mondtam, hogy az aksi idő jóval jobb, és a zajkiszűrés egy picit jobb. Ami viszont sokkal jobb, az a zaj áteresztés. És ez egy tök furcsa dolog, mert amikor a Pro 2-t hordtam, és mondjuk egy kávézóban dolgozok, és odajönnek hozzám, és kérdeznek tőlem valamit, vagy mit kérek inni, meg mondom, hogy... Ne zavarjál, mert nem látod, hogy dolgozok? Akkor tök jó, hogy így zaj áteresztésbe átmegy, és hallom, amit mond, de mindig is éreztem azt, hogy mint hogyha lenne valami a fülembe, ami tompítja a hangot. Tehát nem a 100%-os zaj áteresztés volt. Nem volt olyan érzésem, minthogyha teljes mértékben hallottam volna az emberkét, a kis manyuskát, meg a kis manyusnét. Az AirPods Pro 3-mal viszont abban a pillanatban, hogy én elkezdek beszélni, vagy beszélnek hozzám, vagy bármi, kommunikálok, abban a pillanatban olyan, mint hogyha nem lenne semmi a fülembe, és elképesztően sokszor veszem észre azt, hogy gyakorlatilag, amikor így beszélek valakihez, és így néz rám, és én is beszélek, és tökéletesen megy a beszélgetés, és rájöttem, hogy miért néz rám, mert hogy milyen bunkó vagyok, hogy fülhallgatóval beszélek. De közben én észre se veszem azt, hogy fülhallgató van a fülemben, mert rég elfeledkeztem róla. Tehát a zaj áteresztés a zseni. Úgyhogy javarészt ezt tudom nektek elmondani az AirPods Pro 3-ról. Itt igazából, hogy AirPods Pro 2 és 3 között gondolkoztok, akkor a hangzásban nem hiszem, hogy én vagyok az emberetek. Jó a hangzása, teljesen jó. 2 meg a 3-nak a hangzása nekem ugyanolyan, meg amúgy is félfülemre teljes mértékben süket vagyok erre. Vízilabdasérülés. Izgi. Úgyhogy hangzás szempontjából nézzetek utána máshol. De élmény szempontjából, meg zajszűrés, zaj áteresztés, illetve aksi idő szempontjából az AirPods Pro 3 zseni. Még egyszer elmondom, most a jelenlegi életvitelemben
ezt a 2 fülest el kell vinnem magammal, hogy egy úton full tudjam használni. Erre még egyszer nincsen szükségem már, mert hogy itt van az AirPods Pro 3, ami kibír egy transatlantik utat is. Tehát gyakorlatilag el lehet vele menni Amerikába, és végig fogja bírni az aksia. Látjátok, itt a videó elején mutattam, hogy gyakorlatilag a töltést megállította, hogy még tovább bírja az aksi. Mert amúgy meg, tehát igen, az AirPods Pro 2-nek is romlik már az aksia, és ami 5 órát tudott körülbelül 2 éve, az most már egy ilyen 3,5 órát tud csak. Tehát örülök, hogy van nekem, örülök, hogy megvettem, örülök, hogy használom. Az Apple-nek az egyik kedvenc terméke számomra még mindig az AirPods terméke, legyen az AirPods vagy AirPods Pro. Nagyon-nagyon jó termékek, és amúgy, hogyha külön lenne ez a termék mondjuk egy cég, akkor is benne lenne a több 500-as cégbe. Nagyon durva. Fiúk és lányok, következő videóig vigyázzatok magatokra. Én Joe voltam, az Apple Pie-ban. Szevasztok! Hé te! Ne veszítsd el a kulcsodat! Apollo AirKey, bizony, 5 kulcsot bele tudsz rakni, és az Apple Find My-jal mindig megtalálod. Hogyha szeretnél ilyet, ez tökéletes ajándék karácsonyra, és ide tudsz gravíroztatni is, mert ez egy nagyon finom alumínium felület. Úgyhogy Apollo AirKey, több színben elérhető. Mire vársz?